Szép estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. A Pesti Vigadóban rendezett június 1-én rendezett pedagógus napi ünnepségen dr. Kásler Miklós, az EMMI minisztere, illetve Maruzsa Zoltán köznevelésért felelős helyettes államtitkár kitüntetéseket adott át. Az eseményen egy székesfehérvári pedagógust is elismertek, Vajgerné Bőm Erika tanító, szociálpedagógus, a Munkácsy Mihály Általános Iskola általános igazgató helyettesét köszöntöm a stúdióban, és gratulálok. Köszönöm szépen. És emellett természetesen a Gaja Környezetvédelmi Egyesület titkáraként. És ez a kettő összefügg, mivel a gyermekek harmonikus személyiség formálásában végzett kiemelkedő munkáért kapta ezt a rangos elismerést, illetve hát ahogy másként is fogalmaznak, a környezettudatosságra nevelés és a fenntarthatóság pedagógia terén végzett elismerésre méltó munkájáért. Még egyszer gratulálok, én azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon fontos, viszont nézzük meg azt a két helyet, ahol mindezt a munkát végzi. Az egyik, ugye 19, nekem szívügyem valamelyest a Munkácsy is, és a Gaja Környezetvédelmi Egyesület, mégpedig azért, mert folyamatosan a lehetőségeinkhez mérten természetesen figyelemmel kísérjük azt a tevékenységet, hiszen ez nagyon-nagyon fontos. Ugye a Gaja Egyesület 1989-ben alakult, a rendszerváltás hozta, úgy tetszik, 91 óta működik, és néhány rendkívül lelkes pedagógus és székesfehérvári alkotta azt a csoportot, amely aztán most mára azt hiszem, hogy nélkülözhetetlenné vált ebben a felgyorsult világban. Ő mikor csatlakozott az Egyesülethez? 2000-es évek elején kerültem kapcsolatba az Egyesülettel, 2002-től vagyok a tagja, és 2004-től a titkára. Azt nagyon jól tudjuk, hogy a környezettudatos nevelésért nagyon sokat tesz. Hogy alakul ki a program? Végig kísértük, ahogy mondom, de azt hiszem, hogy mindig van valami újdonság, amelyhez meg kell nyerni egyik oldalról az embereket, mint támogatókat, tehát az ember fő számít a legtöbbet, a másrészt pedig, ha ezt át kell emelni, hogy a fiatalok is megtanulják mindazt, amit önök csak először nyilván csak tervben találtak ki. Hát én azt gondolom, hogy az, amit én az Egyesületben a környezeti nevelés terén végzek, az az iskolai területet érintő munka elsősorban. Óvodákkal, általános iskolákkal találkozom gyakran. Az igény erre a fajta nevelésre azért a 90-es évektől már jelentkezett. Akkor, amikor azok a mozgalmak, amik úttörő kisdobos mozgalom korában voltak, és a gyerekek nevelését segítették, úgy megszűntek, akkor megmaradt azért az az igény, hogy a fiatalok valamilyen módon kapcsolódjanak, akár a helyi környezethez, akár a tágabb környezethez, vegyék észre azokat, amelyek fontosak, amelyek szépek, illetve amelyek elpusztulnak adott esetben. Sok iskola kereste az utat, hogy merre felé induljon a saját pedagógiai programját illetően. Sokan választották ezt a fajta nevelést a magukénak. Tehát volt egy olyan szerencsés találkozás, hogy igény volt az iskolák részéről, illetve a pedagógusok részéről, mi pedig a Gajában tudtunk kínálni. Hát eleinte nagyon szerencsésen indult egyébként ez a történet, mert igen nagy fogadókészség volt akkor Székesfehérváron azoktól a multiktól, akik akkor fiatal környezetvédelmi mérnökökkel dolgoztak együtt, és ezek a környezetvédelmi mérnökök magukénak tekintették azt a kezdeményezést, ami a Gajából indult. Alakult egy kis kör, ahol pedagógusok, környezeti mérnökök részt vettek. Hát azt hiszem, hogy megmondhatom, hogy kik voltak ezek a multik, mert az Alcoa, a Denso, a Harman, aztán csatlakozott a Grundfos, tehát azok tényleg a Visteon, akik komoly, igen, anyagi forrásokat hoztak és munkalehetőséget a városba, ugyanakkor a bizonyos jószolgálati tevékenységet is kell, hogy végezzenek a saját környezetükben. Tehát nagyon sok támogatást kaptunk kezdetben ehhez a munkához. Elsősorban a pedagógusok továbbképzésére fordítottuk ezt. Nagyon sokat voltunk az üzemekben is, de nagyon sok külső helyszínre mentünk, és úgy tűnt, hogy egy jó kis csapat alakul. Nem tagadom, hogy ekkor anyagilag is támogatták ezt a munkát. Ez aztán változott az idők folyamán. Igen, hát akkor voltak éppen ugye a 90-es évek elején, amikor volt a nagy leépülés már, mint ipari téren, igen, Székesfehérváron, és utána
pedig jött a felévelő szakasz, akkor óhatatlanul is olyan gyárak települtek ide, akiknek ez alapvetés volt. Igen. Nálunk pedig hát elfelejtettük, vagy nem is vettük igazából figyelembe. Ugyanakkor a környezettudatos nevelés rendkívül fontos. Hogyan lehetett programpontokba szedni, ha úgy tetszik, tervbe venni, tantervbe az alapvetéseket? Hiszen ez mindenkinek új volt. Mire eljutott például a Munkácsi addig, hogy ökoiskola lett, annak el kellett tennie egy néhány évnek, amíg mindenki megtanulta az alapvetéseit ennek a korán sem egyszerű dolognak. Ez nagyon érdekes, mert én a 90-es években, hát most nem tudom a dátumokkal, azért bajba vagyok időnként, nem jó mindenre olyan nagyon pontosan emlékezni. Tehát a 90-es években én már voltam egy minisztériumi küldöttséggel Ausztriában, Ráhban, ahol azt tanulmányoztuk, hogy az osztrákok hogyan is csinálják a környezeti nevelést. Ez egy nagyon jó kis munkacsoport volt, és hát megpróbáltunk azokból az ott látottakból átültetni, és többek között ez is adott lendületet. Aztán ebben az időszakban ismerkedtem én meg Varga Attilával, és Attila terjesztette Magyarországon el tulajdonképpen, illetve alakította meg az ökoiskolák közösségét. Az ökoiskola mozgalom a 2000-es években kezdett épülni. Én gyakorlatilag a kezdetektől ott voltam ebben, és amit lehetett, ahogy indult ez az egész mozgalom, megpróbáltuk elhozni, a kollégákkal ismertetni, elmondani. Na most ez egy nagyon érdekes szempontsor, ez az ökoiskola szempontsor. Ez tulajdonképpen egy minőségfejlesztési munkája egy intézménynek. Kell csinálni egy olyan állapotfelmérést, hogy szembenézünk azzal, hogy egy 90 pontos lista alapján, hogy ezek vagyunk mi, itt tartunk, és mi az, amit szeretnénk elérni. Tehát minden iskola saját maga számára tűzi ki, hogy hol tud fejlődni. Nyilván nem kell mindenkinek napelemet vagy napkollektort álmodni az iskola tetejére, ha erre nincs lehetőség, de mondjuk egy komposztálót lehet, hogy betervezhet, hogy majd valamikor megvalósít. Tehát érdekes ez a munka, mert amikor egy iskola úgy gondolja, hogy ő megpályázza ezt az ökoiskola címet, akkor beadja a pályázatot, és készít egy tervet, hogy 3 év alatt mit szeretne elérni. Megkapja a címet, ha egyébként megfelel, tehát ezt egy bírálóbizottság dönti el, minisztériumi bírálóbizottság, megkapja a címet, és 3 év múlva újra pályázhat. Akkor meg kell néznie, hogy mit valósított meg, nem baj, ha nem teljesült minden, egy bizonyos pontszámot el kell érnie, és ha 3-szor pályáz sikeresen, tehát 3-szor 3 év után megkaphatja az örökös ökoiskola címet. És ez rang? Ez rang, ami egyébként nagyon érdekes, mert Székesfehérvár az országban egyedülállóként egyébként szinte egy kivétellel, egy általánoskola, jó 2 általánoskola kivételével minden iskolája ökoiskola, és 10 örökös ökoiskola van az általános iskolák között. Tehát nagyon szép volt ez a fejlődés. Tehát önök voltak a példa. Hiszen azért valljuk meg, az alapszakaszban, tehát az eleve elrendelés szakaszában, amikor önök eldöntötték, hogy igenis ezt meg lehet és meg kell csinálni, nyilván nem lehet föltől elrugaszkodott terveket szűni, hiszen azokat nem lehet megvalósítani. Igen. Tehát ez egyik oldalról, tehát a mértéktartás is jellemezte önöket, és nagyon keményen kell végigvenni. Itt az méltatásban számtalan jelzőszerkezet szerepel. Egyet én kiemelnék, illetve többet is. Itt van például a fenntarthatóság pedagógiája. Melyek ennek az alapvetései? Hát a fenntarthatóság az azt jelenti tulajdonképpen, hogy azzal kell gazdálkodnunk, ami van. Sokan használják a fenntartható fejlődést, meg használják a fejlődést. Ezt a környezetvédők azért elég alaposan vitatják, hogy létezik-e egyáltalán fejlődés. A fenntartható fejlődés, mint olyat pedig alapból azt mondják, hogy nem létezik. Tehát, hogyha azt mondjuk, hogy fenntarthatóak szeretnénk lenni, akkor azt kell látnunk, hogy az, ami a rendelkezésünkre áll bármiből, az nem használható el korlátlanul. Azzal kell, egyetlen egy földünk van, az az ökológiai lábnyom pedig, amivel mi most fogyasztjuk és feléljük azt, ami a rendelkezésünkre állna, hát az Magyarországon is egy földnél többet tesz ki. Tehát igazából arra lenne szükség, hogy megpróbáljuk az emberek azt, és hát most a gyerekekről beszélek inkább, a gyerekeknek azt megtanítani, hogy tudjanak a szükségleteik és az igényeik között különbséget tenni. Mert a föld képes mindenkinek a szükségletét kielégíteni, de az igényeit azt nem.
És hát ez itt fogyasztási szokásokról van szó, arról, hogy milyen közlekedést használ, milyen lakásban él, milyen fűtést használ. Tehát ez mind összetevője tulajdonképpen annak, hogy a fenntarthatóságban mi fér bele. A fenntarthatóság persze egy pedagógiai szemlélet is, pedagógiai módszereket mond. Vannak olyan elgondolásai, hogy a nevelés és a környezettudatosság az a fajta pedagógiai eljárás, hogy a közösségi munka, a közös tevékenykedtetés, a projektmunka, a csoportmunka, a kooperativitás, ami azért a magyarországi pedagógiákban nem mindig van egyértelműen jelen. Tehát ezeknek a terjesztését is szeretné a fenntarthatóság pedagógiája például. Ez rendkívüli felelősség, valljuk meg. Tehát, és személyiségformálás. Így van. Azt hiszem, hogy milyen eszközei vannak például a személyiségformálásnak? Hiszen ezt töpörtyű korban kell elkezdeni. Tehát nem így születik senki sem, illetve úgy születik. Pontosan, igen, javítom magam. Igen. Mindenki úgy születik, aztán később elrontjuk, vagy elrontja a környezete, és ezért mondom, hogy rendkívül felelősség az önöké. Milyen eszközeik vannak? Nincsenek csodák. Tehát egyszerűen azt a pedagógiai csodát nem sikerült feltalálni, hogy itt van egy módszer, vagy itt van egy eljárás, ezt alkalmazom, és ez működni fog. Egyetlen egy dolog lenne, ami működne, ez pedig a személyes példa. A személyes példa és a személyes hit valamiben. Hogyha valaki, aki a gyerekek között van, ez lehet a kertész, vagy lehet a konyhásnéni, vagy a takarítónéni, és nem csak a tanára, a tanítója, a pedagógusa, ha valaki hisz abban, amit csinál és amit mond, akkor a gyerek olyan mintát lát, hogy azt valóban megfontolja, hogy magáévá tudja eltenni. Persze azért ez nem olyan egyszerű, mert az értékek és az értékütközés mindenféle nevelésnél a legnehezebb és a legnagyobb probléma. Tehát nyilván a család valamilyen értékrenddel rendelkezik. Jó esetben ennek az értékrendnek megfelelően választ a gyermeke számára iskolát, intézményt. Mondjuk például tudja a munkácsi iskoláról, hogy ez rajzos, és hogy ez környezeti nevelési. Szerencsére most már nem csak azt tudják rólunk, hogy rajzosak vagyunk, hanem azt is, hogy környezeti nevelésiek, és ez érték a szülőknek, nagyon sok szülőnek ez érték, és jönnek kifejezetten emiatt a mi iskolánkba. Na most, ha egy családnak ez érték, akkor az iskolának könnyebb a dolga. Ha egy családnak ez nem érték, akkor nem annyira könnyű a dolog, de azért azok a közösségi rendezvények, azok a programok, amelyeket mi az évek alatt megvalósítunk, mindenképpen hatnak a szülőkre is, a gyerekeken keresztül. De ez egy hosszú út, hát hiszen hosszú ha út. Belegondolok, a munkácsi ugye 2002-ben készítették el az első ökoiskola környezeti nevelés tervet, még a fenntartható fejlődés szemléletmódként jellemzik, mondják ezt a szerkezetet, és a jövő iránti felelősséget emelték ki. És 2012-ben pedig én már ugye örökös ökoiskola Igen. lett. Ez egy nagyszerű időszak, tehát 10 esztendő kellett ahhoz. Látják-e azt, hogy a gyerekek hazaviszik, úgymond, amit az iskolában tanulnak? Van erre példa? A gyerekek hazaviszik, de azt azért nem szabad elfelejteni, hogy 2002 és 2012 között ugye nem ugyanazok a gyerekek vannak a mi iskolánkban folyamatosan, tehát hogy belép egy kisgyerek, egy kis óvodás, első osztályba, és ott van 8 évig, és közben jönnek az újabb és újabb gyerekek. És évente történnek programok, évente történnek különböző akciók, rendezvények, és azt látjuk, és én azt gondolom, hogy a visszahatást és a hatást a szülőkre tényleg az igazolja, hogy igen nagy az érdeklődés a mi iskolánk iránt. Sajnos az épület az akkora, amekkora, nagyon erősek a korlátaink, nagyon-nagyon magasak az osztálylétszámaink. Pontosan az igények miatt nagyon sokan szeretnék beiratni, és nem tudunk mindenkit fogadni, aki hozzánk szeretne járni. Na most emiatt gondoljuk azt, hogy ez érték, hogy a gyerek hazaviszi. De nagyon-nagyon az elmúlt napoknak volt egy ilyen élménye az, hogy például esélynap volt a Városháztéren, ahova várták a székesfehérvári iskolák jelentkezését. Fogyatékos gyerekekkel lehetett együtt és felnőttekkel. És tegnap este küldött át egy kolléganőm néhány fotót, és mondta azt, ő az egyik leglelkesebb környezeti nevelő az alsó tagozatunkban,
írta oda mellé azt, hogy ha csak ezt a pár dolgot tette, ami ezeken a képeken látszik, akkor már nem élt hiába. A gyerekek együtt sakkoznak fogyatékos felnőttel, együtt játszanak labdajátékot fogyatékos felnőttel, tehát hogy azt a fajta elfogadást, és itt emberek, állatok, növények, mindennek az elfogadását tanítjuk. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy ez mindenképpen igen, látható. Hogy sikerül megteremteni annak a feltételeit, hogy minden korcsoport a saját korának felkészültségéhez mérten kapjon programot, hiszen egymásra épülő rendszerről van szó. Így van. Ez a bizonyos környezeti nevelési program, ami 2002-ben készült el az alsó tagozat számára, ez folyamatosan, bővül, koncentrikusan, külön évfolyamokra készült, és azóta is folyamatosan változik, átalakul, nyilván azért, mert változik a környezet, változnak az igények, más programok vannak. Alsó tagozatban egyszerűbb a dolgunk, mert iskolaotthonban dolgozunk, a gyerekek egész nap ott vannak az iskolában. Ez nagyon jó lehetőséget ad arra, hogy a pedagógus eldöntse azt, hogy mondjuk egy hosszabb szabadidőben, délidőben bármilyen más programon részt vesz, vagy délután felkerekednek és kimennek Sóstóra, mondjuk most nem, mert most nem látogatható, de a Rácbányára mondjuk. Tehát megnézik azokat a helyszíneket, egy környezeti ismereti órát nem az iskolában tartanak meg, hanem kint a szabadban. Bemennek a belvárosba és megnézik a város kutyait. Örülünk neki, hogy most már azért van, ami nyitva van, mert azért nem mindegyik igen, működik. Tehát, hogy ilyesmiket, és ezt is észreveszik a gyerekek, hogy mi az, ami működik, mi az, ami nem. Na most ez korosztályonként bővül. A felső tagozatban pedig a diák önkormányzat az, aki szervezi ezt a munkát, és ez megint nagyon érdekes, mert nem kötelezően előírt szabadidős programok vannak. A gyerekeket megkínáljuk, és van, amikor erre van nagyobb fogadókészség, van, amikor arra. Nyilván ez attól is függ, hogy éppen milyen év van mondjuk, minek az apropóján történnek a programjaink, mi a fő rendezőelv, de igazából a koncentrikusság, a folyamatosan visszatérő program minden gyereknek ad lehetőséget. Mondjuk, ha a mobilitási hetet említem, amit a Gaja hát évtizede hétként szervezés, nem autómentes napként, ez tényleg minden kisgyereknek örömet jelent, és minden gyereknek programot, és mondjuk azon a héten másképp ünnepel az alsó, például egy délután, hosszú évek óta, 4 órakor bejönnek a szülők az iskola udvarára, görkocsolyával, biciklivel, és a gyerekekkel együtt végigjárják azt az akadálypályát, amit felépítünk. Tehát élményekre épül, élményekre az épül. Élmények pedig tapasztalati úton lehet, és van egy nagyon furcsa, számomra nem kedves szó, ez a tevékenységorientált programok. Na, biztos. De ez benne van értelemszerűen, hiszen mindig csinál. Nézzünk azért néhány olyan programot, és akkor közben kérdezem Öntől, hogy kapcsolódik, tehát a Gaja és a Munkácsi, illetve valamennyi általános iskola, amely ökoiskola címet viselhet, kapcsolódik egymáshoz értelemszerűen, hiszen a programok zömét, a szakmai részét legalábbis az iskolákkal közösen a Gaja környezetvédelmi Védő Egyesület állítja össze. Nem egészen. Minden iskola, aki ökoiskola, saját maga készíti a környezeti nevelési programját, ami nem jelenti persze azt, hogy nem kapcsolódik városi rendezvényekhez, akciókhoz. Ezt el is várja egyébként a helyi társadalom életébe való bekapcsolódást, elvárja ez a bizonyos ökoiskola szempontsor. Tehát ilyen módon ez egyrészt létezik és megvan. Na most onnan indulnék, hogy a Gaja nagyon jó, nagyon-nagyon jó kapcsolatban van Székesfehérvár város önkormányzatával. Örömünkre tényleg 3. éve már, hogy külön soron a környezeti neveléshez kapunk anyagi támogatást. Ez azt jelenti, hogy bátrabban szervezhetünk például pedagógus továbbképzést, amiből minden iskola kiveheti a részét, és utána abból a képzésből minden iskola arra indul el, amerre a saját pedagógiájának megfelelő, és a saját gyerekeinek megfelelő. Tehát profitál belőle. Így van. Na most a Gaja ajánl, például ha a mobilitási hetet említem, ajánl akciót. Mondjuk van olyan lehetőség, hogy elmehetnek a Sóstóra, a Rácbányába ingyenesen. Nagyon hálásak vagyunk Székesfehérvár önkormányzatának, mert az Alba Volán, most más a neve, nagyon hosszú, nem tudom éppen. Szóval a Volán vállalattal közösen biztosítják, hogy nem kell fizetni az autóbuszjegyért, hanem ingyenesen mehetnek menetlevéllel. Felkereshetik. A partnerszervezetek
segítenek abban, hogy vállalják, hogy ott kint a helyszínen fogadják a gyerekeket, természetvédők, és kalauzolják őket. Aztán a mobilitási hét keretében kerékpáros rendezvények vannak. Szokott lenni kerékpáros felvonulás. Van autómentes nap a városban. Tehát különböző programok. A Honismereti Egyesület például kínál egy városismereti sétát. És ez nem kötelező igazából az iskoláknak. Aki valamelyikbe szeretne bekapcsolódni, az azt megcsinálja és abba bekapcsolódik. Ez az egyik része. A Gaja Egyesület kínál az iskoláknak olyan lehetőséget, hogy fordulhatnak hozzánk előadásokért, foglalkozásokért, ha azt szeretnék, hogy tőlünk valaki menjen és az iskolában a gyerekeknek programot csináljon. Nagyon örülünk, mert az általános iskolákkal, óvodákkal évek óta jó a kapcsolatunk. Most egy picit talán mozdulni látszik a középiskolákkal is. Az idén többször voltunk a Váci szakközépiskolában. Az egy kicsit nehezebb terep, ott a középiskolák valahogy kevésbé engedik be a más típusú foglalkozást, nyilván a sok-sok ismeret miatt. Na tehát akkor van, amit mi kínálunk, akkor vannak az iskoláknak saját programjaik, amit megvalósítanak, és van, amikor valami egészen más külsőt kérnek az iskolák, és attól ez még egy kerek egész lesz, és működik. Tehát működik. Néhány kivonatosan természetesen a Munkácsi programjaiból. Tehát itt a Földhete, a látogatás a szennyvíz tisztító telepen, évkerék program, zöldsuli konferencia, vízvilágnapi programok, nem sorolom, mert nagyszerű. Mennyire vesznek részt a diákok egy-egy program megtervezésében, megszervezésében? Hát nyilván az alsó tagozatos kisgyerekek résztvevői ezeknek a programoknak, bár a negyedik osztályban például, tehát amikor negyedikesek, minden évben a negyedik bések szervezik az állatok világnapját az egész alsó tagozat számára. A felső tagozatban viszont egyértelműen a diák önkormányzat felelős ezekért a rendezvényekért, és ott a gyerekek maguk szervezik ezeket az iskolai, illetve akár külső programokat. Nos, én további jó munkát kívánok ehhez egyik oldalról, de azt még meg kell, hogy kérdezzem, hogy milyen gondolatokkal fogadta az értesítést az elismerésről. Hűha, hát ez egy nagyon érdekes dolog. Hát egy dolog a gondolatok, meg egy dolog az érzések. Azért ezek felemásak. Tehát az az indoklás, hogy a miniszter miért adja a pedagógusoknak ezt a kitüntetést, az igazából azt feltételezi az én olvasatomban, hogy azok a pedagógusok, akik hosszú ideje dolgoznak, és a tanítványaik személyiség formálásáért nagyon sokat tesznek, megkaphatják. Na most ez egy nagyon-nagyon nagy dolog, hogyha valaki egy miniszteri kitüntetést kap, és biztos, hogy van egy jó érzés is az emberben, de van egyfajta, legalábbis bennem, egyfajta olyan is, hogy biztos, hogy én, meg biztos, hogy ez az. Tehát, hogy van azért ilyenfajta kétség, amikor az ember végig gondolja saját munkáját, és ez azért egy picit úgy megerősödött bennem, akkor, amikor ott ültem ezen az ünnepségen, mert 93-an voltunk, most az idén többféle díjat, igen, van egyetemi oktatóknak, óvónőknek adott díj, és egyetlen székesfehérváriként ültem ott, igen, és azért hallottam, hogy Szolnok, Miskolc, Pécs, és akkor úgy én megnéztem, a 91-től van fenn a minisztérium honlapján a kitüntetettek névsora, és hát van, ahol ott van, van, ahol hiányzik, és Fejér megye és Székesfehérvár egyáltalán hát nem. Hát az okát nem tudom. Azt viszont tudom, hogy ön megérdemelte, önök megérdemelték, hiszen ez a díj ilyen értelemben az iskolái, a gajáé, a gyermekeké, a pedagógus munkatársaié, mindnyájuké, és én ahhoz kínálok erőt, egészséget, hogy ezt folytatódjék ez a munka, hiszen meggyőződésem, nincs kétségem felőle, hogy jó úton járnak, viszont azt sem feledhetjük el, hogy lesz dolgok bőven továbbra is. Köszönöm, hogy megtisztelt. Köszönöm szépen. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetéseket látták. Én azt gondolom, hogy érdemes és érdekes volt megtudni, hogy mi mindent kell tennünk azért, hogy környezettudatosan élhessünk mi és a gyermekeink, családunk. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, minden jót kívánok, viszontlátásra!